No, hát üdvözlök mindenkit. Nem gondoltam, hogy ilyen hamar elkezdjük ezt a videót, de pont előttem tekerik le a sorompót. Megnézzük, hogy mi fog érkezni. Azért ilyet is ritkán látni itt Ausztriában, legalábbis számomra nem túl sűrű látvány, hogy tekerős sorompó. Aztán simán lehet, hogy a másik irányból jön majd valami. Ugye Szentpölten azon részén vagyunk, ahol a kisvasút, mint láthatjátok, hiszen az be van villamosítva, elválik a nagyvasúttól, mármint olyan szempontból, hogy nem párhuzamosan halad tovább, hanem szépen megy Mariazell irányába. De most nem a kisvasúton jön valami, már hogy menetrend szerint nem annak kéne, hanem valami a nagyvasúton fog érkezni. De hogy mi? Az igazából mindjárt ki fog derülni. Ugye, ahogy mondottam is nektek, tehát Szentpölten és Mariazellbahn, vagy Mariazell között, igen, mert Mariazellbahnnak nevezik ugye itt a kisvasutat, közlekedik ez. Valamikor tovább is ment, majd ezekről a történelmi adatokról holnap fogunk beszélni, ami nyilván nektek a videó második fele, illetve hát nagyobb része, mert itt most csak pár snittet szeretnék rögzíteni a mai nap folyamán. Ugye most szombat van, és majd vasárnap lesz ez az esemény. Úgyhogy a lényeg, hogy teljes mértékben közszolgáltatás keretein belül működik itt a kisvasút, és ki is van használva, ezt többször láttam, tapasztaltam. Teljesen modern, légkondicionált motorvonat, tulajdonképpen egy mini flirt. Mondottam, azért majd holnap erről a vasútvonalról bővebben is beszélünk. Az 1800-as évek végén kezdték el megtervezni, és az 1900-as évek elején került átadásra a teljes vonal, mert hogy szakaszosan adták át. Ugye mivel nagy hegyi vasútvonal ez, és elég nehéz az útvonala, mármint vasúttechnológiai szempontból. Ezért döntöttek egyébként a kisvasútnál, tehát a 700, és akkor ugye ez volt a standard itt, tehát a 760 mm-nél, mert alapvetően nem volt így kikötve, hogy mindenképpen kisvasút kell ide. Ez konkrétan azért született meg kisvasútnak létezni, mert ezzel volt egyszerűbb és költséges, vagy hát olcsóbb, igen, tehát a költsége kisebb volt a kialakításának ezen a nehéz hegyi pályán. Érdekes még, hogy Mariazellbe az első alkalommal, amikor már el tudott volna jutni, nem jutott el, mert olyan erős havazás volt. Na hát ez csak egy ilyen kis apróbb érdekesség, és még egy érdekes dolog a vonallal kapcsolatban, hogy 80 km/h Vmax, úgyhogy itt pont előttünk van egy 7-es, tehát itt 70-es ez a szakasz, és ott az ívben, nem tudom mennyire látszik itt a nagy látószögben, lehet, hogy semennyire, ott pedig egy 3-as, tehát az ív az itt 30-as, de az ív után rögtön ott találjuk magunkat, ahol az imént voltunk a peronnál, ahol az előző vonatot felvettem. Hát most majd Szentpöltenből szerintem ugyanez a vonat fog elindulni, azt még mindenképpen megvárjuk. Egyébként a vonal életében, most már azért tartom így a kamerát, mert bármikor jöhet a Stadler gépünk. A vonal életében nem túl nagy időintervallumra tekintünk vissza, amikor itt még a gőzösös korszakról beszélgetünk, hiszen a vonal nagyon-nagyon hamar villamosítva lett, és 1911-ben már tudtatok volna olyan képeslapot venni a Mariazellbahni vonalról, ahol villanygép közlekedik. Egyébként akkor ez még egy egyedi történet volt, tehát ezt itt át kellett ütni ezt a történetet, hogy ez megvalósuljon, hiszen erre akkor még nem volt példa itt Ausztriában. És hát akkora sikere volt, hogy igazából utána nem volt kérdés, hogy ez a döntés egy jó döntés volt.
Több dologban gondolkodtak, bővítésben, tehát a kétvágányosításban akkor még, hogy gyorsabb legyen a forgalom, de igazából a gyorsaságot azt a villamosítással tudták eszközölni, legalábbis legjobb tudásom szerint. Közben hamarosan meg kéne érkezni most már a Stadlernek, és majd mindjárt mutatok nektek egy kisvasúti dízelgépet, amit az 50-es évek második felében gyártottak. Az SGP, az a Siemensnek a jogelődje, ha lehet ezt így mondani. Itt a telepen több is található, de miután itt a vonal nagy részében villamosításból, vagy villamosított vonalként létezik, mint ahogy mondottam is, hogy alig pár év volt a történelmében, amíg nem volt villamosítva. Tehát nem úgy jött létre, de nem sokat töltött villamosítás nélkül. És mivel ezek a gépek 58 környékétől lettek legyártva, így nem gondolom, hogy ezek menetrendszerűen közlekedtek volna itt ezen a vonalon, és erre egyébként információt, vagy erről információt nem is találtam. Ellenben több más kisvasútról találtam, valamint, hogy Bulgáriába például nem jött be a gép, túl sokat egyébként nem gyártottak belőle. Na mindegy, egy kicsit előrébb megyek, és akkor várjuk a snitre a motorvonatunkat, szerintem én már hallom. Közben már, ha jól látom, akkor érzékelte a motorvonatot az útátjáró. Egyébként ez nem egy 30-as lassújel, hanem egy 35-ös, hát ilyet sem nagyon láttam még, hogy őszinte legyek, 35-ös lassújelet, és utána rögtön jön az útátjáró előtt egy 30-as. A 35-ös az nekem egy újdonság, ilyet nem nagyon szoktam látni ilyen felekben. Mi Magyar Vasúton nem nagyon gondolkodunk, csak a 5-ös lassújelben, de hát az 5-ös lassújel mind tudjuk, hogy az, ahova a vörös tárcsának kéne kihelyeződnie, csak hát azt nem tehetik meg, mert szükség van ott a vasútra. No, hát erről a dízelről beszéltem nektek. Egyébként oldalt lehet is látni, hogy 60 km/h hivatalosított, ami a kor szellemében szerintem egy jó sebesség. És mindjárt megmutatom nektek így szemből. Ugye SGP, rajta a logó, V9, ahogy mondottam, ez tulajdonképpen a valamikori, vagy nem valamikori, bocsánat, a mostani Siemensnek a jogelődje, ha lehet ezt így mondani, és szerintem lehet ezt így mondani. Hát itt pedig szerintem a holnapi szerelvényünk, mint ahogy mondottam nektek. Most nem fogok egész éjszaka itt többzódni, nem tudom, hogy mikor viszik be Szentpölten nagyállomásra. És hát igazából azt sem tudom, hogy biztosan lesz a gőzös, ugye az van meghirdetve, de az azért mindig egy kérdés, hogy megye a gőzös, pláne így nyáron. Majd meglátjuk. Valami lesz, és retro lesz. No, jó reggelt kívánok, reggel 7 óra van. És most azért keltem ilyen korán, még korábban, mint ahogy terveztem, mert ugye a gőzös majd elméletileg csak 8:42-kor megy. Mert hogy van 8 óra 5 perckor, csak ezt az ÖBB applikáció nem mutatja, egy panoráma kocsis menet is. Ezt úgy kell elképzelni, hogy a Stadleres motorvonat mögött van 3 darab panoráma kocsi. Ja igen, jött tegnap este aztán a fekete leves, van egy Marcel, aki nagyon sokat segít nekem a nemzetközi utakba, hiszen ő sokkal tapasztaltabb, mint én. Hát kiderült, hogy a gőzösre egy menet csak oda, ilyen 16 000 forint környékén van. Aztán megnéztem a Maria Celbani honlapon, és hát valóban nem túl olcsó, maradjunk annyiba. Úgyhogy maga az utazás az lehetséges, hogy nem a gőzössel fog megvalósulni, hiszen hát egyelőre még én sem lagzilajcsi vagyok, úgyhogy ja, de mindenképpen meg lesz, szóval felmegyünk a vonalra, és filmezni mindenképpen fogom, de valószínűleg csak a motorvonattal fogunk menni. Nagyon drága. Őszinte leszek, jó hiszemű voltam, és én ezt meg sem néztem. Úgyhogy úgy indultam neki a történetnek, hogy fogalmam sem volt, hogy ez ilyen drága, sőt azt hittem, hogy rendes menetjegyi árakkal tudom igénybe venni. Ja, hát igen, nagyon-nagyon csönd és nyugalom az, ami itt uralkodik. Ugye ennek az oka az, hogy hiába múlt el 7 óra, és
van most már, vagy van hétvége, de ugye itt vasárnap bolt zár van, tehát itt nincs nyitva semmi. Gondolom az ilyen szolgáltatások, mint ilyen étterem és cukrászda, azok kinyitnak, de azok se ilyen korán. Úgyhogy ilyenkor, mint látjátok, még ilyen békés a történet, mindjárt a vasútállomáson vagyunk. Hát elméletileg a vasútállomáson kinyit a bolt, de igazából nekem tök mindegy, mert max egy üdítő kell, itt meg nagyon jól el van látva minden állomás egy-egy automatával, ahol legalább egy kepit vagy valamit, mondjuk méreg drágán, de tudtok venni, úgyhogy nagy probléma nincsen. Kaján van, mert tegnap bevásároltam. De ha szombaton jöttök, akkor is nagyon figyeljetek, mert 18 órakor az összes bolt zár. Max 18:30, ami talán a Lidl addig nyitva volt tegnap, én az Interspárba voltam, de az 6-kor zár, úgyhogy nagyon figyeljetek. Az osztrákoknál nem úgy működik, mint nálunk, hogy 9-kor is nyitva van szombaton valami, sőt nálunk ilyenkor 5-ig a Lidl nyitva van. Hát itt nem. Ilyen békesség van itt Szentpöltenben ilyenkor. Szemben már a vasútállomás. 5 percre volt a szállásomtól körülbelül, de hát ugye szándékosan nézem ki így a szállásokat mindig. Mondjuk zárójelben megjegyzem, ez nagyon olcsó volt, és nagyon közel volt az állomás. Benne is áll a szerelvény, ugye innen szélről mennek a Mariacelre a vonatok, és itt láthatjátok, itt hátul 3 darab panorámakocsi. Ezek vannak hozzákötve a motorvonathoz. Ugye 8 óra, 5-kor, majd 4 óra múlva megy. Hát mi nem ezzel fogunk hasítani, de azért jöttem ki időbe, hogy meg tudjuk nézni, ha már itt vagyunk. Azt a mindenit. No, hát így néz ki a történet. Itt lehet reggelizni, mint láthatjátok, le is vannak foglalva. Itt meg is kérdezték, hogy mit szeretnék én itt, mert hogy nekem itt semmi keresnivalóm nincsen elméletileg. Ez így is van, de nagyon kedvesek voltak. Mondtam, hogy én csak egy turista vagyok, aki szeretett volna egy pár fotót készíteni, amit meg is tesz. Ugye így néz ki a szerelvény maga, és láthatjátok, hogy nagyon szépen felül is, ugye, hát ezért is panoráma, hiszen a nagy része üveg a felületnek, a kocsikon. És hát valóban egy ilyen helyre, mint a Mariacelban, kell is egy ilyen történet, mint a panorámakocsi, hiszen gyönyörű a vonal. Sajnos mi nem ebből fogjuk élvezni a vonalat, de mi is el fogunk menni. Egyébként el is mehetnénk akár ezzel is, hiszen a motorvonatra normál díjszabásba tudnék venni egy 6-7 eurós jegyet, szóval nem lenne az a probléma. No, és akkor indul a panoráma. Ahogy mondtam, itt az első, tehát a motor vonattal elmehettünk volna, de mi most még várunk a gőzösre, valamint majd a rákövetkezendő motorral el fogunk menni. No, és hát így néznek ki belülről ezek a gépek. Igazából ilyennel már utaztam egyetlen egyszer talán. Igen, egyetlen egyszer. Hát ilyen 2 WC is van benne viszont, ami egy nagyon-nagyon jó dolog, mert azért az, amikor a Flirtbe az egy WC mondjuk betellik, ledöglik, vagy valami történik, és egész úton nincs más opció otthon, de ez ugyanúgy igaz a Talentekre. Annak egy nagyon jó alternatívája, hogyha van egy másik. Warburg. Mittagshaltestelle. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
No, srácok, úristen, mitől ilyen mocskos a kamera? Na mindegy. A lényeg, hogy most itt vagyunk. Igazából gőzem nincsen, hogy hol, mert nem itt akartam leszállni. Azért szálltam itt le, mert igazából, hogy mondjam nektek, tehát most a legszebb rész, és igazából pont a Panoráma Express kapcsán, meg itt a gőzös kapcsán jutott eszembe, hogy a legszebb rész, tehát Mariacell, illetve az előtte való hegyi szakasz, az pont jelenleg érinthetetlen, mert hogy vágányzár van. Tehát igazából ezért a baromi sok pénzért nem is kapod meg azt a teljes utazást, amit tulajdonképpen máskor megkapnál. Na mindegy. Most itt ezen az állomáson, mint látjátok, itt vonatkeresztre alkalmas állomást láthattok. Itt fogjuk bevárni a gőzöst, és itt fogjuk lefilmezni a gőzöst, valamint majd innen fogunk visszafele menni Szentpöltenbe. Hát őszinte leszek, srácok, hogy annyit nem áldoznék egy ilyen utazásra, mint amennyit elkérnek érte, mármint hogy a gőzösösre gondolok. Tehát ameddig ide 3 euróért eljöttem, nyilván a Fortescard segítségével, addig a gőzössel, hát mint ahogy mondottam is nektek, közel ilyen 20 000 forintos jegyárakról beszélgetünk. Még hogyha küldenétek rá, még akkor sem, mert egyszerűen én azt gondolom, hogy nem éri meg. Tehát egy ilyen gőzöses utat akkor lenne a legjobb nyomon követni, hogyha külső szemszögből kocsival tudnánk követni, és sok snittet csinálni róla, de na mindegy. Lehet egyébként helyet foglalni a Mariacell-báni honlapon, hogyha szeretnétek ilyen gőzöses utazásra jönni. Augusztusban is lesz egy például, úgyhogy Mariacell-báni honlapon konkrétan helyjegyet tudtok foglalni rá. No, hát a hanyatló nyugat ugye ide is beférkőzött, és láthatjátok, hogy itt az állomáson olyan pad van kialakítva, aminek van napeleme, saját napeleme, és itt USB porton keresztül tölthetjük a telefonunkat, perversebbek akár a vibrátorukat is feltölthetik itt. No, tehát addig is még nem jön a gőzös. Hofstetten Grünau állomás. Nagyon-nagyon patinális, nagyon szép az épület, mint láthatjátok. Ugye igazából azt kell megfigyelni, hogy ott van egy biciklitárolós rész, de nem ezt kell megfigyelni, hanem azt kell megfigyelni, hogy itt van egy ilyen nyomógombos történet is, amivel tudjátok jelezni, hogy ti szeretnétek felszállni. Azt hiszem, hogy itt mindenképpen megáll a vonat amúgy. Ott láthatjátok közben, hogy egyrészt láthatjátok, hogy amit mondtam, hogy vágányzár van, tehát Mariacell Busbahnhof, de a gőzöst külön jegyzi, ez 36-kor fog érkezni. Ugye itt kell jelezni, hogyha szeretnétek felszállni, egy zárójelben megjegyzem, én ezt nem tudtam annak idején, és úgy jöttem ide, és egy olyan megállóhelyen szálltam le, ahol ez így működött, tehát abszolút csak akkor állt meg, hogyha jelezted külön, és hát én nem jeleztem, úgyhogy el is ment a vonat, mint a 20-at. Itt pedig, ahol most az úriember is bemegy, WC automaták találhatóak, tehát nagyon modern és felszerelt állomásról beszélünk. Azért Magyarországon a kisvasúti állomásokat nem így képzeljük, és akkor ugye még nem is beszéltünk, amit az imént mutattam nektek a padon levő napelemről és a töltési lehetőségekről. Láthatjátok, hogy itt automatikusan bezár 22 és hajnali 5 között a történet, de akkor azt hiszem nincs is nagyon itt vasúti közlekedés. Pont most voltak egyébként kukát cserélni, szóval nagyon-nagyon kultúrált itt minden. No, hát a háttérben még ugye nem zárta le az útátjárót, de még ezek szerint akkor nem érte el a behatási pontot a gőzös, de már érkezik. És a váltó? Hogy áll most? Most érte el a behatási pontot. Ha jól látom, akkor nem állítódott. Nem tudom, hogy működik itt a váltó. Őszinte leszek, de lényegtelen. Jön a gőzös, lefilmezzük, azért hátrálok, mert ugyan meg fog állni, de na mindegy, itt jók leszünk szerintem. Szerintem meg fog állni elméletileg, mert ugye jelezte is a digitális utastájékoztató panel. Úgyhogy lesz egy behaladásos, kihaladásos snittünk is. Pont jók a fények. Itt a gőzös.
Nein. Igen, azt kérdezte, hogy felszállok-e, ugye? És ez volt a lényege, de nem. Na, még egy érdekesség, hogy itt van ugye a Halte Wunsch, közben a szembejövő. Itt feltétlenül nem kellett volna szerintem, bár lehet, hogy áthaladtunk volna itt is. Na mindegy, az előző két megállóhelyen például áthaladtunk simán, mert nem volt leszálló, illetve felszálló utas sem. Tehát ahogy mutattam, hogy a állomáson megállóhelyen meg kell nyomni a gombot, úgy itt is meg kell nyomni a gombot, hogyha leszálltok, kivéve olyan helyeken, mint tényleg Szentpölten, ami a vége, tehát ott egyértelműen nem fogja a bakot kitolni és tovább menni, de ettől függetlenül, ha jöttök erre, figyeljetek, mert én annó nem figyeltem, és meg is szívtam. Hát jó, nagyot nem szívtam, 1 órával többet voltam Ausztriában, ami igazából mindig egy érték. 1 órával többet elvett a Orbániából, szóval végül is nem volt az rossz.